arról szólt, hogy élik az életüket, így tehát a gyakorlati szempontból hogyan hoznak döntéseket, vagy hogyan döntik el, hogy mit csináljanak, és akkor erről egy pár szót. So I'll try and touch on some things that are practical. Úgyhogy akkor legyen egy kis gyakorlati rész, érinteni fog gyakorlati dolgokat. But I think very early on in our lives, our relationship with God became more than theory. De hadd mondjam el, hogy az életnek egy olyan korai szakaszán már azt vettük észre, hogy a Istennel kapcsolatunk az nem egy elméleti dolog. We wanted something that worked. Először is bennünk is megvolt az a vágy, hogy olyat szeretnénk, ami működik. And olyan elméletet szeretnénk, ami működik. And so even the way we met and our early life together was very much influenced by a relationship with God that worked. És így azt tudom mondani, hogy már ahogy találkoztunk, amikor először találkoztunk és elkezdtünk együtt lenni, abban is már teljesen nyilvánvaló volt, hogy ennek az alapja egy kapcsolat volt az Istennel, ami működött számunkra. And if I try to think of how to draw visually, because I work visually, Én egy nagyon vizuális típusú vagyok, úgyhogy most próbálom így leírni vizuálisan. How to draw our life since then till now. Hogy lehet leírni ami az mi életünk attól a ponttól kezdve, hogy összekerültünk mondjuk a mai napig, ami mondjuk közel 3 évtizedet ölel egyébként föl. I think it would be a spiral. Én úgy látom, hogy az a legjobb kép rá, hogy ez egy ilyen spirál volt. Because some things are familiar, there's a pattern. Olyan, mintha lenne az életünkben egy minta, egy ilyen tehát vannak dolgok, amik mindig így visszatérnek, vagy igen, van egy ritmus. But it's also constantly new. De mindig új is, mindig van benne valami új is. Because it's going somewhere else. Mert valahova máshova megy, mint ahol eddig voltunk. The person I was yesterday is not precisely the person I am today. Én magam sem az vagyok, aki tegnap voltam. Ma más ember vagyok, mint aki tegnap voltam. That gives Mary Ann hope. És ez valami reménységet talán ad az én drága Mérianelnek. That gives me hope. Nekem is reménységet ad. The fact that we haven't discovered everything we can about ourselves. Most itt arra utalok, hogy még magunk sem ismertünk fel mindent önmagunkban, nem találtunk meg mindent már még önmagunkban. And I joke, but I think it's very important that we have that attitude with one another. És most ez lehet, hogy így most nevettünk ezzel, meg viccesen hangzik, de azt hiszem, hogy ez egy borzasztó komolyan vendő attitűd magunkkal szemben és önmagaddal kapcsolatban is, hogy vannak dolgok, amit nem tudsz magadról, és a másik emberrel kapcsolatban is, hogy így tekintsünk egymásra. Very often we've seen relationships become stagnant and dull. Azt látom, hogy nagyon gyakori az, hogy az emberek közötti kapcsolatok ilyen úgy válnak állandóvá, hogy unalmassá és ilyen szürkévé válnak, és tagnálnak, nem jutunk egyről a kettőre. Because the one person decided, I know your story. És azt hiszem, hogy ennek az van mögötte, hogy valaki a kettőjük között legalább azt mondja, úgy érzi, hogy én ismerlek téged, én tudom, hogy te ki vagy. Én ismerem a sztoridat, tudom a történetedet. But if you remain open to there's more than what I know. De lehet az is, hogy azt választod, hogy nyitott maradsz arra, és mindig úgy gondolkodsz, hogy vannak dolgok, amit nem tudok. Then there's an adventure ahead. Hogyha így gondolkodsz, hogy vannak a dolgok, amit nem tudok, akkor rögtön ott van a lehetőség egy igazi kalandra. So, I want to share practical things, but we've done very crazy things as well. Szeretnék megosztani egy pár praktikus dolgot, de előre szólok, hogy csináltunk pár őrült dolgot is, tehát
Nem feltétlenül minden követendő. And that's kind of what happens if you open to possibility. De azt hiszem, hogy ez az őrültség az része lesz, hogyha abban a pillanatban, hogyha tényleg megnyitod magad, hogy oké, tehát hogy vannak lehetőségek, végtelen lehetőségeink vannak, akkor be fog csúszni ilyen dolog is. So let me start with a bit of crazy, then practical and a bit more crazy. Okay. Csináljuk úgy, hogy először az őrült dolgok, aztán egy kicsit praktikusabb dolgok, aztán megint az őrült. So we met when we were 19 years old. 19 éves korunkban egy talán. 18, just before our birthdays. Tehát még nem volt, tehát nem töltöttük még be egyikünk se azt a születésnapot, amikor találkoztunk. And fell in love. És hát beleszerettünk egymásba. I won't tell that story again. Ezt most nem mondom el még egyszer. But we were both just out of school wanting to do mission work. De mind a ketten épp akkor fejeztük be az iskolát, és mind a ketten külön-külön úgy voltunk, hogy misszionáriusként szeretnénk dolgozni. But we had no income, no organization supporting us. De nem volt mögöttünk, egyikünk mögött sem volt szervezet, aki támogatna minket, és nem volt vételünk sem, nem volt más munkahelyünk. So it was a bit impractical. Tehát ez nem volt túl praktikus olyan szempontból, hogy And then we fell in love and I wanted to get married. That was also impractical. És amikor én beleszerettem Mériambe, akkor rögtön feleségül akartam venni, ami szintén nem tűnt túl praktikusnak. But we just knew it's the right thing to do. De mégis úgy gondoltuk, úgy éreztük, hogy ez a dolog, amit ezt kell tennünk, ez a helyes dolog. So about 3 months after we met, we Úgyhogy got 3 married. hónap múlva, hogy már találkoztunk, már házasak is voltunk. And then we started traveling into our neighboring countries, Zimbabwe and Southwest Africa. Elindultunk ilyen missziós útra Zimbabvéba és Dél-Afrikában, ilyen távoli helyekre. And if I think about why, what was the motivation? És hogyha azon gondolkodom, hogy de miért csináltuk ezt, mi volt emögött a vágy, mi volt a motiváció? We've experienced a kind of religion that was just boring and dull. Azt hiszem az volt, hogy egyrészt megtapasztaltuk azt a típusú vallást, ami borzalmasan szürke és unalmas. And then we experienced a relationship that was living and exciting. De ugyanakkor ezzel párhuzamosan megtapasztaltunk egy olyan összekötöttséget Istennel, egy olyan kapcsolatot, ami való életteli volt, és nagyon-nagyon izgalmas. And it was so valuable, we wanted to introduce other people És to ebben that. akkora értéket láttunk, hogy ezt úgymond muszáj volt, szerettük, muszáj volt, úgy éreztük, muszáj ezt továbbadni, megmutatni másoknak is. And we didn't go to take Jesus to them and introduce them to Jesus. Nem úgy gondolkodtunk erről az egészről, hogy akkor most mi visszük Jézus, és akkor bemutatjuk nekik Jézust. We went because we wanted to introduce them to the ocean in which they swim. Hanem azért mentünk oda, hogy megmutassuk nekik, hogy van ott egy óceán, ott vár, ahol élnek, ott az óceán, és ebben az óceánban úsztak eddig is. Like Paul says, the one in which we live and move and have our being. Ahogy a Pál mondja, hogy ő benne, akiben élünk, mozgunk és vagyunk ebben az óceánban. And Most óceán. Paul wasn't quoting the Bible. I'm sorry? He's Paul not quoting. Amikor ezt mondta Pál, akkor nem a Bibliából idézett, Paul was quoting a pagan philosopher. hanem egy pogány filozófust idézett, by the way, egyébként. Ooh, you can get in trouble for doing that. Úgy tűnik, hogy hát lehet, hogy ez sok bajt fog neked okozni, ha ilyeneket csinálsz. If they knew that those words were going to make it into the Bible, they would have excommunicated. Hogyha tudták volna az őseink, hogy ez a mondat bele fog kerülni a Bibliába, ez a pogány filozófus mondata, de lehet, hogy kizárták volna Pált. But that was our motivation. There's God that is present everywhere. De ez volt Pálnak is a motivációja, és ez volt a miénk is. Egy olyan Istenről, olyan Istenünk van, aki mindig mindenütt jelen van. And our first mission trip was in Zimbabwe. Az első ilyen útunk az Zimbabvéban történt. And we saw that if we placed ourselves in a position where no one else except God could help,
he was ready to help. Ott azt tapasztaltuk meg, hogyha olyan helyzetbe hozzuk magunkat, hogy senki nem tud rajtunk segíteni az égvilágon, akkor Isten segít. So we would get in the car without fuel and head to the next country. Tehát úgy ültünk be a kocsiba, hogy alig volt benzin az autónkban, és elindultunk Zimbabvébe. And God would provide. És Isten adta meg nekünk az úthoz a dolgokat. Sometimes only after we stopped without fuel next to the road. Volt olyan helyzet, hogy megállt az autóban, nem volt benne benzin, és utána került, tehát az út közepén egyszerűen leálltunk, mert nem volt már több benzin, de megoldódott ez a helyzet is. But eventually help came. De igazából mindig kaptunk segítséget. And those are minor things compared to the way in people's lives were changed. És ezek kicsi dolgok ahhoz képest, hogy ahogy láttuk, hogy micsoda változások történtek az emberek életében, akikkel találkoztunk. At the same time, we knew that God was trusting us to do the right thing. És abban is biztosak voltunk, tudtuk, hogy Isten bízik bennünk, hogy mi a jó dolgot tesszük. So ő bízott bennünk. So when we had children, we decided to get normal jobs. Tehát például, amikor gyerekeink lettek, akkor úgy döntöttünk, hogy jó, akkor legyen normális munkahelyünk, és akkor normális munkahelyet kezdtünk el dolgozni. Give them a home environment, hogy legyenek a gyerekeknek egy otthona, egy állandó otthona, ahol lakhatunk. We were very much of the opinion that our family was the first place where we needed to minister. És nagyon meggyőződésünk volt, hogy igazából a szolgálatunknak a központja, az első hely, ahol adhatunk és szolgálhatunk, az maga a család, amiben élünk. Then we made a big move to the UK. Aztán elköltöztünk Angliába. And for a few years, as the kids got to the end of their school, we were saying, Lord, we want to go again. És ahogy a gyerekeink nőttek, növögettek, úgy éreztük és mondtuk is Istennek, hogy most már úgy elindulnánk lassan, mi újból menni szeretnénk. And the Lord kept saying, what I'm showing you is just for you to enjoy, not to share with everyone. Don't be so worried about sharing it. Azt mondta Isten, hogy ne izguljál már azon, hogy neked ezt meg kell osztanod, most jó vagy ott, ahol vagy, élvezd, te éld meg azt, amit most kapsz. Most ne foglalkozz azzal, hogy osztogatnod kéne, hanem éljed, ami van. But after a year of that prayer, the one morning I said, Lord, I've enjoyed this enough. I'm going. Are you coming with? és tehát legalább egy év így telt el, hogy azt mondta, nyugi, és akkor hát egyik reggel én megmondtam Istennek, hogy tök jó volt, én most elindulok, ha jössz, akkor jössz, ha nem, akkor megyek, akkor is megyek. Tehát hogy azt mondtam, hogy eleget, köszönöm szépen, most már eleget élvezkedtem, mennem kéne. And I could feel the Lord was chuckling as well. És olyan volt, mintha Isten így kuncogott volna velem együtt. He says, okay, you ready? Azt mondta, hogy oké, látom, hogy most már kész vagy. And when I felt that release, I said, where should we go? És olyan érdekes érzés volt, amikor megkaptam hogy azt mondta, hogy oké, mehetsz. This was about 2010, 25 years ago. 2010 körül, tehát 15 évvel ezelőtt történt, hogy tehát megvolt az a szabad érzés, hogy oké, most már mehetek, akkor a következő kérdés az volt, hogy jó, de hova? And the name Budapest just fell in my heart. És akkor jött ez a név, hogy Budapest. We never knew about Budapest, never been here. Mi az, hol van? Sosem voltunk itt. Tehát said, okay, well, if there's an opportunity, please make a way. Ez volt, úgy voltam vele, hogy jó, rendben, ha lesz lehetőség, akkor megyek. Ha jön Budapest szembe, akkor jövök. I went to my office to start working and I had an email. És akkor elkezdtem dolgozni aznap reggel, és ott volt a postafiókomban, az e-mail postafiókomban egy levélke. And it said, I saw you just published a book and I want to get a copy of it, but how do I get a hold of it? I'm in Budapest. És a levélben az állt, egy férfi írta, hogy láttam, hogy megjelent egy könyved, és szeretnék belőle vásárolni, és hogy tudok hozzájutni, hogy tudom megvenni. Egyébként Budapesten vagyok.
So I wrote back and I said, are you available this weekend? I'll come deliver it. És azt a választ írtam neki, hogy nem tudom, ráérsz esetleg ezen a hétvégén? Mert ha igen, akkor jövök és átadom neked személyesen. And so that was our first trip, yeah. Ez volt a mi első útunk ide Budapestre. And while we were here, Vera emailed. Ez a Pajónak a levele volt egyébként, és akkor eljöttek Budapestre, és akkor találkoztunk, és utána amikor eljöttek Budapestre, akkor találkoztunk mi is. And so that was 25 years ago. It's 15. 2010. Yeah, we're not that No, somewhere between marriage and traveling. Ez 25 éve történt, és mondtam, hogy azért, hogy annyira öregek még nem vagyunk, csak 15. 15 years, Yeah. okay. És volt pálinka. De volt. I haven't had any. Első úton is volt már pálinka. But so I wanted to show you a little bit of the practical side. És akkor most egy kicsit térjünk át a gyakorlatiasabb oldalra, bár ez nem halálgyakorlatias volt, de... What does it mean to be open to possibility? Mit jelent az, hogy nyitott vagy a lehetőségekre? I try to be wise. Azt hiszem, hogy először is igyekszem bölcs lenni. But I also próbálok bölcs lenni. I also realize God sometimes gives me possibilities that I've got no way of seeing how it's going to work. De azt is látom, hogy Isten van, amikor olyan lehetőségeket hoz elém, tehát valós lehetőség, amire azt gondolom, hogy ez lehetetlen. Tehát, hogy nem látom, hogy ez hogy működne, de mégis, tehát mivel Isten mondja, lehetőség. And we are so conditioned to first calculate, can I afford it, do I have time, is this part of my career, all those kind of things. És talán ismerős az a hozzáállás, hogy azért mindig, ha jön egy ilyen lehetőség, akkor elkezdesz gondolkodni, hogy Atya Úristen, akkor van erre időm, van erre pénzem, egyáltalán hogy illeszkedik ez bele az én karrierembe, vagy általában az életembe. If you start with that, you eliminate 99% of the possibilities God has for you. És én úgy látom, hogy ha ezzel kezded, akkor körülbelül 99%-át a lehetséges dolgoknak már ki is zártad. Tehát lehet ezt csinálni. You've got to start with just the kind of silence that we had today. Én azt javaslom, hogy ne ezzel kezdjed. Ez is a folyamatot, ha kapsz egy ilyen lehetőséget, egy gondolatot, hanem inkább kezd a csenddel, egy hasonló csenddel, amit most gyakoroltunk. And in that silence you forget what is practical. Mert ebben a csendben elfelejtődik a praktikussága. Erre van egy jobb magyar szó, nem? Hogy gyakorlatiasság, vagy igen, tehát a normalitás, vagy nem tudom, igen, hogy... In that silence you should really try and forget who you are. Mert ebben a csendben igazából az az igazi, ha el is felejted, hogy ki vagy te. And now I want to say something a bit controversial. És akkor most egy ellentmondást szeretnék idehozni neked. In that silence you should forget what you know about God. Hogy ebben a csendben azt is el kéne felejtened, az a jó, ha elfelejted, hogy mit tudsz az Istenről. It's a silence of a radical openness. Ez egy olyan csend lehet, ami abszolút radikálisan nyitott. Openness to who God is. Amikor úgy vagy nyitott, arra is nyitott vagy, hogy ki az Isten, és milyen az Isten. It's like Jesus told Mary, don't hold on to me. Mint ahogy Jézus mondta Máriának, hogy ne ragaszkodj hozzám, ne csimpaszkodj belém. Remember after the resurrection, she recognizes Jesus and she wants to hold on to him. Emlékeztek, a feltámadás után van, hogy a Mária megragadja Jézust, szeretne hozzá. Very often it's what we hold on to of what we know about God that closes us up for the largeness of God. Én nagyon gyakran úgy látom, hogy pont azt tart bennünket vissza, hogy megtapasztaljuk az Isten hatalmasságát, hogy nagyon ragaszkodunk ahhoz az Istenhez, akit ismerünk. And so I want to share one little maybe mystical experience that came out of this practice of meditation. És most szeretnék egy olyan misztikus élmény megtapasztalásomról beszélni, ami ebből a csendből fakadt. So I hope I've got a good balance. We try and be
we try and be wise and open and all of those things at the same time. Tehát, hogy közben hadd hangsúlyozom még egyszer, hogy olyan egyensúlyra törekszünk, amiben benne van a bölcsesség is, meg a nyitottság is, meg annyi minden más is, és ez mindez egyszerre. I don't just forget that I have a family and just do anything crazy. Tehát igazából például nem felejtem azt el, hogy nekem van családom, és úgy csinálok örültséget, mintha nem lenne családom. At the same time, I don't just limit my future to what is practical and what I can afford. De nem is korlátozom le az én jövőmet annak a függvényében, hogy amit a praktikusnak, gyakorlatilasnak gondolok, vagy amit megengedhetek magamnak pénzügyileg, vagy időben. There's a creative space between what is actual and what is possible. Ahogy tegnap is beszéltünk róla, van egy ilyen kreatív terület, vagy tér, ami a között feszül, vagy ott van, ami a lehetséges, és utána ami meg is valósul. Ami aktualizálódik. So let me give another, and Mary Ann can share some of her experiences, I'll share this experience. Úgyhogy akkor hadd meséljek, lehet, hogy Mary Ann is majd bekapcsolódik. So if we are radically open to who God is, tehát hogyha nyitottak vagyunk arra, hogy ki Isten, some exciting experiences can come our way. Nagyon izgalmas, izgi tapasztalásoknak is része lehetünk. A friend of mine and myself went hiking into a very remote mountainous area. Egyszer például egyik barátommal ketten elmentünk egy ilyen nagyon hegyes, nagyon magas vidékre kirándulni. Some of the places there people have never been. Olyan helyek, ahol szinte egyáltalán nem is jár ember. Other places they come very seldom. Vagy körülöttünk egy pár helyre, hogy járnak emberek, de tehát egy nagyon elhagyatott hely. So we hiked for 9 hours with our sleeping bags and everything. Felvittük a hálózsákunkat, és 9 órán keresztül gyalogoltunk fölfele. And that evening, as the sun was setting, there was no moon. És ahogy aznap, amikor lement a nap, nem volt hold. And the heavens came alive. Úgyhogy szó szerint a menny életre kelt a sötétben. There was no town or city nearby, no lights to compete. Nem volt semmiféle fényszennyezés, hiszen nem volt körülöttünk semmi civilizáció, nem voltak falvak, tehát nem volt világítás sehol, csak a csillagok. So as I lay down in my sleeping bag, I was overwhelmed with this beauty. És ahogy így lefeküdtem a hálózsákomban, nem is tettünk fel sátrat, csak a hálózsákban lefeküdtem az ég alá. Elképesztően a hatalmába kerített az a szépség, ami fölöttem volt. And I remember a few times in my life and in my early childhood where I saw the heavens this beautiful. És akkor így elő is jöttek emlékek korábban az életemből, gyerekkorom óta, amikor néztem a csillagokat éjszaka. There was no noise except maybe a little insect here and there. Amikor nincs is semmiféle zaj, szinte csak esetleg egy bogár, vagy valami ciripelés, de egyébként csönd van. And I started realizing for the majority of human history, our ancestors looked up at the sky and that was their entertainment. És rájöttem akkor abban a pillanatban, hogy ott feküdtem, hogy az emberiség több ezer éve ezt csinálja, hogy nagyon-nagyon hosszú évezredekig nem volt nekik más szórakozásuk esténként, hanem ez volt, hogy nézték a csillagokat, ahogy én nézem ma este. It's only in the last 200 years or so that we developed other distractions. Csak az utóbbi 200 évnek a fejleménye az, hogy esténként az emberek más csinálnak, hogy kitaláltunk magunknak más szórakozásokat. But for the majority of human history, we would look up at the skies and we would tell our stories. We would recognize horses and bows and all kinds of stories in the sky. Évezredekig bámulta az ember a csillagokat, és történeteket kezdett el mesélni azokból a képekből, amiket ott fönt látok, mintha lovakat látna, vagy nyilast, vagy... Nem volt tévé. Kérem? Még nem volt tévé. Nem volt tévé, igen, és ezek a csillagok adták a történeteinknek az alapját. És hogy benne volt, tehát hogy olyan dolgot csináltam, arról beszél, olyan dolgot csináltam, amit már évezredek, százezer évre mondjuk az emberiség csinál. And then something surprising happened. És akkor ott történt egy nagyon érdekes, meglepő dolog számomra. There was a moment in which I wasn't just
thinking about the ancestors enjoying this heavens. Olyan volt, hogy már nem csak így gondoltam az előttem járó emberekre, akik ugyanezt csinálták, mint én, But it was a moment in which I felt God invited me into his memory. hanem olyan volt, mintha Isten beemelt volna az ő saját emlékeibe engem, és ott voltam az ő emlékeiben. And God remembered his own enjoyment of all my ancestors before me enjoying the heavens. És Istennel együtt élveztem azt, hogy ő mennyire élvezte az emberekkel mindig is, ahogy ők élvezik, ahogy nézik ezeket a csillagokat. And he enjoyed reliving that enjoyment with me. És olyan volt, hogy az Isten élvezte azt, hogy ő ezt most velem újra élheti, azt, ami korábban már örömöt szerzett neki annyiszor. But then the experience took on a new depth. És ez meg mintha ez nem lett volna elég, még mélyebbre vitte akkor engem Isten. Nagyobb mélységet mutatott, úgy értem. Every time I tell the story, I reach for new words. Mindig, amikor ezt elpróbálom mondani, keresem a szavakat. Because the reality is larger than words. Mert még sosem sikerült elmondanom rendesen. I wasn't just invited into God's enjoyment and God's memory. Nem csak arról volt szó, hogy Isten meghívott engem és beleemelt az ő örömébe és az ő emlékeibe. And God's memory was not just of many people that were dead in the past. És ez az emlékkép, vagy ezek az emlékek nem csak olyan, nem azt jelentette, hogy olyan emberekről volt szó, akik már nagyon régóta meghaltak, vagy nagyon régen meghaltak. Every person who has ever been is preserved alive in the mind of God. Hanem ezek az emberek, akik régen meghaltak, őket megőrizte Isten élőként az ő önmagában. It's like Hebrews speaks of a cloud of witnesses. Mint ahogy a zsidó levélben a szemtanúk felhőjéről beszél. Fellege, szemtanúk fellege, vagy a bizonyság, igen, igazából witnesses, tehát szemtanúk jelent, hogy azok, akik jelen voltak, azoknak a bizonyságának a fellege. You see, when I speak about God, I don't speak about an entity amongst many other entities. Amikor Istenről beszélek, akkor nem úgy beszélek róla, hogy ő egy olyan entitás, akik a többi között ott van még egy entitásként valaki. I speak about the one in whom everything is held together. Hanem egy olyan dologról beszélek, akiben minden fönnáll, aki mindent összetart. To experience God is to experience everything. Ha Isten tapasztalod, akkor a mindent tapasztalod. To experience God is to experience everything that has ever happened. Akkor megéled mindazt, megtapasztalod, ami korábban történt. Summarized in this moment. És az egész így össze van foglalva ebben a pillanatban. And so in that moment of enjoying the heavens, I joined the cloud of witnesses. És tehát ebben, amikor itt élveztem a mennyeket ott a csillagok alatt, akkor én is belefoglaltattam, megéltem azt, hogy már benne voltam ezeknek a bizonyságtevőknek a felhőjében. But the next part of the experience was they all joined me. És de az is benne volt, hogy ők is csatlakoztak hozzám, tehát a bizonyságtevők is az én hozzám csatlakoztak. Remember Mary Ann said that thing that the center of God is everywhere. Emlékeztek, ahogy tegnap mondtam Miriam, hogy Isten középpontja ott van mindenütt. And hogy mindenütt ott van az ő középpontja. That is what became an experience for me. És ez már nem csak egy gondolat, hanem ezt én megtapasztaltam. The whole universe. Egy élménnyé vált, hogy az egész univerzum.
the whole history of our universe, Az univerzumnak a teljes története, everything that has ever been, ami valaha is volt és létezett, enfolded into the center of my experience. valahogy így belefoglaltatott, az én, abba a pillanatomban én bennem. And in a sense, I both disappeared and became more truly myself in that moment. És akkor itt egyszerre történt az, hogy eltűntem, mintha már nem lettem volna, és ugyanakkor igazi önmagammá váltam. It's like Paul says, I no longer live, but Christ lives in me. Ez nekem olyan, mint amit a Pál mond, hogy élek többé nem én, Uh, de él bennem a Krisztus. Nevertheless, I live. De ettől függetlenül én élek, Can you see how Paul's struggling for és words? azt hiszem ebben, hogy a Pál így próbálja leírni, ő is, mint hogyha nem találná a megfelelő szavakat. That kind of experience came about because there's an openness to experience God in new ways. És ez az egész tapasztalás, ez abból fakad, hogy nyitott voltam arra, hogy másképpen éljem meg az Istent, mint eddig. And they don't have to be spectacular or És egyébként ezeknek nem kell ilyen nagyon látványos dolgoknak lenni. it changes our experience of God in very simple ways as well. Az, hogy hogyan tapasztalod meg Istent, az életnek a legegyszerűbb momentumaiban is tetten érhető. In moments that look very insignificant, Olyan pillanatokban, amik teljesen jelentéktelennek tűnnek. you're suddenly able to recognize God. Abban a pillanatban, abban a jelentéktelen pillanatban egyszer csak felismered az Isten. In the movement of a bird, Például, ahogy mozdul egy madár, in the beauty of a flower. vagy abban a szépségben, amit meglátsz egy virágban. Jesus recognized his Abba. Ez így ő bennük felismerte Istent, Jézus is. So I tell these stories not to kind of say you need to have the same kind of Nem experience. azért mesélem ezt el, hogy neked is ilyen típusú élményeidnek kell, hogy legyenek. But just to invite you to open yourself up to Csak hogy more. hívjalak téged, és kérleljelek, hogy nyisd meg magadat valami többnek, mint eddig. Like Paul says, he says, we have not quite attained what I'm reaching for. Hogy a Pál mondja, hogy még nem mintha elértem volna már azt, amiért kinyújtom az én karomat, nem mintha elértem volna már, But I'm trying to take hold of what God took a hold of in me. de próbálom megragadni azt, hogy Isten megragadott engem. I haven't quite grasped it, but what I know is God has grasped me. Nem igazán fogtam még fel, nem igazán ragadtam még meg, de az biztos, abban biztos vagyok, az Isten megragadott engem. And I think that's part of our practical lives. És a mi mindennapjainknak azt hiszem, hogy ez nagyon-nagyon része. We continually stretch our words and our concepts and our ideas to honor the reality of a relationship. Hogy mindig keressük az új szavakat arra, hogy leírjuk, hogy azt a nagyon nagy tisztelettel írjuk le azt a kapcsolatot, ami ő vele van. A relationship that's always more than the concepts and the words. Egy olyan kapcsolat, ami mindig több, mint ilyen elképzelések, vagy több, mint a szavaink, vagy több, mint a koncepcióink.